Hallottad már azt a mondást, hogy a fösvény kétszer fizet? Ez hatványozottan igaz azokra, akik a fogaik életciklusának első kezelésén a fogtömésen akarnak spórolni, vagy ahogy mi, fogorvosok hívjuk, a fog esztétikai restaurációján. Egy magas minőségű, esztétikus izolációban és nagyításban készülő tömés szinte kizárt, hogy alászórsodjon vagy kiessen. Mindemellett visszaadja a fog esztétikáját, formáját, varázslarendszerét, ami rendkívül fontos a rágási funkciók visszaállításához. Élettartam tekintetében egy restauráció akár 10-15 évig működhet úgy, hogy alatta nem megy tönkre a fog, és ha lejár az ideje, egyszerűen cserélhet. Éppen ezért sokkal kevesebb és kisebb volumenű kezelésekre lesz szükségünk életünk során, amit a minőségi töméseinknek köszönhetünk. A dupla érzéstelenítés után a fogból eltávolítjuk a fogszóvasodást és minden régi tümőanyagot, ezután kofferdam gumilepedőt helyezünk fel a fogra, ami megakadályozza, hogy a baktériumokkal teli nyál és minden egyéb nedvesség tönkre tegye a tömésünk minőségét. A restauráció egy steril, 100%-ban tiszta és felületesített, száraz felszínre kerül beépítésre a fogszövet helyes felületkezelése után. Fontos tudni, hogy az ilyen precíz munka időigényes, így egy fogra legalább 1-1,5 óra munkaidőt szánunk, ezért betegeink gyakran elalszanak kezelés közben.